történt ezekkel a gyerekekkel? Mit várnak és miért ilyen boldogak? Hol vagyunk és mit látunk? Ezekre a kérdésekre próbálunk válaszolni, de mindenek előtt menjünk egy kicsit vissza a múltban. Déván vagyunk, a Szent Ferenc Alapítvány udvarában, hol a gyerekek várják az angyalkát. Azt az angyalt, akinek pár hete levelet írtak. Olyan levelet, amelyben egy-két kérésüket megfogalmazták. Persze az angyalkától nem csak kérni lehet, hanem adni is valamit. De olyan gyerekek, akiknek szüleik nincsenek, mit is adhatnak egyebet, mint egy verset, éneket vagy előadást. De az emberiségnek szeretetre és megváltásra van a legnagyobb szüksége, ezért Isten elküldte a saját fiát. Dolgunk volt a városban, és itt ragadtunk. Szállást keresünk éjszakára, de senki sem fogad szívesen. Szívesen segítenék, de szerint kunyhóm nem elég lakályos nektek. Ó, bárhol szívesen meghúzódnám. Igenis köszönjük, de menjünk már, nagyon fájdom. Nem is szükséges mást adni neki, ő pont ezekre a dolgokra vágyik. Ezért már több mint 10 éve a gyerekek dalokkal, versekkel, kis előadásokkal, tánccal várják, hogy az angyal ajándékot hozzon nekik. A belső udvarban összegyűlve imádkoznak, majd előadják azt, amivel készültek, csak is így bizonyíthassák be az angyalnak, hogy megérdemlik a jutalmat. A színpadon dr. Érsek Emese beszél az angyalokról. Emese jobban ismeri az angyalkát bárkinél. Ha valaki azt kérdi, hogy miért ő, azért, mert Emese az angyalkának a jobb keze, a titkárnője. Ő adja át a leveleket az angyaloknak, és ő szervezi meg a csomagok eljutatását Dévára, meg a többi otthonba. Szeretettel megtartott neki. És szeretném kérni azokat az angyalainkat, Kovács Viktóriát, Garamvölgyi Glóriát és a Váber Elszes csapatot, hogy jöjjenek ide, ők is angyalaink, de egyben ők biztosítják azt, hogy ez a rengeteg hihetetlen sok ajándék minden évben ide jusson hozzánk, úgyhogy fogadjátok őket nagy szeretettel, nélkülük biztos nem lenne angyaljárás. Még egy nagy tapsot nekik, a lányoknak. És kérlek szépen, hogy fogadjátok szeretettel a mi fantasztikus republikos csapatunkat, Barna Tamást, légy szíves Tamás, gyere ide, ő neki köszönhetjük az új honlapunkat, a kiadványunkat, fogadjátok szeretettel Kovács Gergőt, Király András, Tibor Zsófit és Korúgyártó Krisztinát. És az új könyvünket is nekik köszönhetjük. Könyvet szerkesztettünk 10 év, 10 000 gyerek mosoly címmel, hogy az elmúlt 10 évet megörökítsük, és az angyalainknak idén ajándékba tudjuk adni, és ezt a könyvet is a republikos csapat szerkesztette, csinálta, készítette, és Nagyfalusi Éva nevelőnő, úgyhogy nekik is egy nagy tapsot, mert ez lesz, ami mindannyiunk ajándéka az angyalainknak. Köszönjük szépen, hogy itt vettek velünk! A Gyermek Jézus stúdióba bekerült egy ilyen könyv. Amikor megláttuk, arra gondoltunk, hogy mi lenne, ha ez a könyv beszélne. Ne kelljen olvasni, csak nézni. Sikerült a varázslat, és az eredménye ez lett. Kedves angyalkák, fogadjátok sok-sok szeretettel a dévai gyerekektől. Köszönöm, hogy vigyázol, és minden évben gondolsz rám. Nagyon szépen köszönöm az ajándékokat és a sok szeretetet.
Köszönöm, hogy soha nem felejtesz el, és minden évben beteljesíted a kívánságaimat. Köszönöm szépen a sok szép ajándékot. Szeretném megköszönni a sok jóságot, amit tettek velem, és az ajándékot, amit kaptam. Nagyon szép volt. Köszönöm szépen az ajándékokat, amiket az évek során kaptam az angyaltól. Kedves angyalka, köszönöm szépen a tavalyi ajándékot, nagyon örültem a csizmának és a kabátnak. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, angyalka, hogy mindezekben az években megleptél sok-sok játékkal és sok-sok édességgel. Köszönöm és szeretlek. Meg szeretném köszönni az angyalkának az ajándékokat, főleg azokat, amiket pluszba adott, nagyon örültem nekik. Kedves angyalka, úgy szeretünk téged, ahogy te minket. Köszönöm szépen, angyalka, a vastag kabátod, nekem nagyon tetszett. A tavalyi pár bakancsot kaptam, amelyikben nem fázott télen a lábam. Ezt szeretném megköszönni az angyalnak. Kedves angyalka, próbáltam mindig hasznos ajándékot kérni, és mindig megkaptam. Ezért nagyon hálás vagyok. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen a focimezt, és köszönöm, hogy minden évben gondoltak rám. Kedves angyalka, köszönöm szépen a jackit és a távirányítós autót. Kedves angyalka, szeretlek.